Én Budapesten születtem. Már korábban ide költöztem, 1998-ban. Szerelem hozott erre, szerelem az elmúlt, Haraszti szerelme viszont itt tartott, úgyhogy maradtam. Sok minden, amit engem itt megérintett. Budapest közelsége, de mégis távolsága, az, hogy minden elérhető itt. Már akkor is volt egy gyerekem, tehát minden szociális intézmény adott volt, megfogott a sok zöld. Szerettem. Itt ragadtam. Hát vannak, akik szeretnek lakóparkban lakni, vannak, akik nem szeretnek lakóparkban lakni. Engem mindig vonzott. Engem vonz az a kisvárosi élet, hogy a gyerekek kijátszhatnak az utcán. Egy ilyen lila akác közfeeling. Én nem hiszek ebben a betelepült koncepcióban, ami időről időre itt megvalósul. Lehet, hogy az élet, vagy az életviteli, vagy a közvetlen környezetüket ők kicsit máshogy látják, mert hogy városból jöttek, és ez lehet, hogy ad egy kicsit másfajta szemléletmódot, de én azt gondolom, hogy a közösségi életben részt vesznek, és igénylik is, hogy legyen minél több olyan, ami már ezeknek a városi embereket is megszólító esemény. Hiszek a társadalmi szerepvállalásban, és hiszek egy társadalom formálásában is egyébként. A Vagabond korzó az egy új dolog, nekem az kedves. Szeretem a Bezerédi napot, amit elindítottam. 80%-ban Haraszti a vendégköröm, azt mondanám, de 20% egy elég nagy körből jön. Én így tervezem, igen.